Még egy növényt szeretnék megmutatni. Az pedig a spirea. Előtte szót ejtenék a mögötte lévő szintén borbolyáról. Ugye a két borbolya között azon kívül, hogy másfajta, az a különbség, hogy ezt körülbelül egy ilyen 3 hete nyírtuk meg, elég erőteljesen, és lehet ugye látni, hogy a friss hajtásai milyen szép kis friss üde bordószínűek. Még viszont ugyanúgy látszanak a metszéssel, sövényírással kapcsolatos hegek, sérülések is. Viszont van még egy-két kiálló szál, amit meg is lehet metszeni. Azok már új hajtások. Tényleg? Azok már új hajtások, így van. És akkor ezeket hagyni kell? Vagy Nem, őt is érdemes visszavágni. Lassacskán ugye ő is megérik egy vágásra. Ugye itt is, hogyha nem várjuk meg, hogy a növény hatalmasan nőjön és elburjánzon, hanem ilyenkor egy picit megcsipegetjük, akkor ugye kényelmesebb, kevesebb munkával, kényelmesebben formában tarthatjuk a növényt. És akkor ugye itt van ez a kis, hát már elvirágzott növény, ő a spirea, ami egy körülbelül 1 méterig növő, nagyon jól formálható, lombhullató virágos cserje. Az ő érdekessége az, és azért kerestük most őt fel, mert eljött az időszak, amikor őt először érdemes visszavágni. Ugye látható, hogy a virágai az első hullámban a virágai már elvirágoztak, ezért ha őt egy sövénynyírógéppel, vagy egész egyszerűen ugye metszőollóval visszavágjuk. És ezt hol vágod vissza? Én általában megtartok egy körülbelüli formát, itt tulajdonképpen a mi ízlésünk, a mi igényünk alakítja ki azt, hogy milyenre vágjuk, egészen alacsonyra is visszavághatjuk. Itt körülbelül ugye látszik, hogy mennyi helye van, ugye az ágyás szegély, és általában ez a kötél vonala megadja azt, hogy milyen magasságig, milyen méretig vágjuk vissza. És ha ezt így megtesszük, visszavágjuk, egyrészt nem csak az elszáradt virágoktól szabadulunk meg, hanem azáltal, hogy visszametszettük, új hajtásokat fog hozni a növény, azokon pedig új virág lesz. Ha itt megkuksizzuk, itt van itt egy visszavágás, ahol már korábban vissza lett vágva, lehet látni, hogy 2 új szép erős hajtást hoz, és ennek a végén majd pedig újra bimbók lesznek, amin újra virágozni fog. Talán, hogyha itt jobban, ugye lehet látni itt a friss hajtáson már az új bimbók vannak. Tehát, hogyha ezt a növényt visszavágjuk, körülbelül általában egy ilyen szintén 3 hét alatt újra bimbós és virágzó növényt kaphatunk. Körülbelül ez az a forma, amit vele kapcsolatban érdemes kialakítani, ezt végigvágjuk, és nagyon szépen újra fejlődni fog. Őnála is érdemes ugye az előbb beszélt tápozást megejteni, sövénynyírás vagy alakítás előtt. Az ő esetében pedig nem általános tápokat használnék, hanem mindenképpen valami virágzó növény tápoldatot. Ugye ezek olyan keverékek, olyan tápoldat keverékek, amiben a virágzáshoz szükséges tápanyagok vannak túlsúlyban, ezáltal ugye segítjük azt, hogy a növényünk új virágokat hozzon. Gáfor Gergő, nagyon szépen köszönöm a növények nyírásával kapcsolatos sok hasznos tanácsot.